Köszönöm, hogy elvoj. Hát nem mondok én sem. Hagyjatok. Mondom, hogy... Jó. Nem fiúk, pornót néztek? Hogyne. Csak próbálok. Te néztek? Nincs meg a... Csak próbál. Nincs meg a... Nekem várom, nekem volt pornó a telefonom. Igaz. Csabi csinálja a kemény képeit. A fenyegetést kaptam. Ó. Egy hülye. Még egy hülye. Sitok hülye? Egy harmadik. Hagyjad már! Hagyjad már! Gyere, basszad már, te szó. Áj, te nagyon! Ufa. Elég. Nem! Tetau. Nyomja? Gyufa fejű. Persze, ott az Adidas, azt csókom meg. Vaj, de fasza! Eredeti Adidas. Jaj, a kezem. Lelketőt ezzel. Nem. Eltűnt a kezem. Szeres pocakot. Jó vagy. Szeretem pocakot. Jó, más. Olyan. Figurata, la storia. Nyomja, Csabi! Arra. Na, várjál, a fejem az egy csávó. Szedd már ki. Szedd már ki. Jó. Karjékat, tílokat. Hozd a baseball ütőt is. Kés. Jóci. Jó, na, csak. Ezért kaptál fenyegetést, hogy az önnek megvernek. Várjál, én költök egy számot. Hol is van már? Ó, szoktál, még az este. Yeah. Ja, csomó csajokat nektek üzenném. Mindenkinek én a vortexem, jó, figyeljetek. Lányok, a kurva vagytok, csak faszkibáltak, mi a geszit nyátok, ha sok a zseton egyből felcsíton a csipátok, elkezditek rázni az oszmaros picsátok. Hát mi a baby? Hagyj van, és ezt kell, csak nektek tudom, hogy most imádtok, jaj, nehogy már a sarkon kitálják, megboszlok, aztán pedig lecsó csinálják, nyögjél. Haladni akarom, hogy tetszik, tudom azt mondani, hogy a lukadat megedzik. Ha lesz szépen nyugodtan, kapjál be 2 mentoszt, aztán talán még a sparrom is mentoszt. Miket baby, segből szájba, azon még az anyádat is gőrészre vágja, de tisztán a vaginája lófasz a mázba, és búcsukét még a pöcsédet királni. Szopog száj, nagy söcspina, mindegyikben ott van valahol a hiba, kinézetről úgy tűnik, hogy ott van a topon, de Dika, Andika, Ános, Pérnak volt a toppon, ezért marad hoppon. Hagyom, hogy lekopjom, de megengedem azért, hogy ennek tele topjon. Legyen ez a tanulság, minden egyes sunának, remélem leesett, ha nagyon sokan utána, picsok bele, hibát, ma hajnalni térvehet, tanulsz a bemúlva és a faszommal érvehet, ha megbaszlak majra, nevemben kémkedhetsz, de addig is push, de mondtam, hogy kérdezhetsz, csináltam már dutával, és kikezdtem a rakosal, az ágyamból legnősem távozott el mosolyjal. Nem vagyok hófehérja, nem vagyok káruk, de plazmazott a fiak, aki alá báron. Ez a költeményem.